Sziasztok! Arra gondoltam, hogy készítek egy rövid videót a legújabb mintáról, a Coastline Topról, hogy mit is kell tudni erről a mintáról, a méretválasztástól, mik a kötési tipjei és trükkjei. A Coastline Top az egy klasszikus kis nyári, igazi kánikula felső, egy kis kombinépántos topocska, aminek a sajátossága az, hogy nagy a bősége, tehát kicsit olyan, mintha folyamatosan lefelé bővülne, de igazából nem, mert csak a mellvonalig bővítünk be, és aztán pedig egyenesen kell csak kötni. De mint a kialakítása miatt olyan, mintha folyamatosan bővülne egy kicsit. A tervezett plusz bőség az 20 és 30 cm között van. Ez azt jelenti, hogy a mellkörfogatunkhoz képest 20-30 cm-nél bővebb lesz a kézfölsőnek a teljes szélessége. Látjátok, hogy hozzám képest ez milyen széles. Mégis amikor az ember fölveszi, akkor az egész egy ilyen kis lebbenős kis nyári toppocska lesz. Pont ezért nyugodtan lehet kötni gyapjúból is, mert a gyapjúval szellőzik, viszont gyakorlatilag ahol a testünkkel érintkezik, a bőrünkkel, az csak ez a felső része, onnét pedig csak így lebeg az egész felső, teljesen érezhetetlen, hogy rajtunk van igazából, úgyhogy bátran lehet szinte bármilyen alapanyagból megkötni nyárra, nyilván lehet lemből, lehet selyemből, amihez éppen kedvünk van, meg ami kiadja a megfelelő kötéspróbát. Ha már kötéspróba, akkor egy nagyon fontos tudnivaló van erről a mintáról. Kétféle kötéspróbát adtam meg a leírásban. Az egyik az nyilván a sima harisnyakötés a testrész, az 3,5-es tűvel, nekem a 24 szem adta ki, 24 szemre adta ki, de hogy van egy másik is, mégpedig ez a felső része, ahol látjátok ezt a kettőfordított, egy csavart sima passzét. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy ezt megfelelően kössük, azt is megmondom, hogy miért. Ez a kettőfordított, egy csavart sima, ez egy olyan minta, ami nagyon tud terülni, nagyon lehet széthúzni, elnyújtani, nem csak blokkolásnál, hanem már a kötésnél is, hogyha ezt nem megfelelő feszességgel kötjük, tehát ugye oda-vissza sorokat kötünk, nem mindenki köti egyforma feszességgel a visztályos sorokat, ez tud terülni. Úgyhogy nagyon fontos, hogy olyan szálfeszességgel kössük, amivel majd a nagyobb felületen is kötni fogjuk, nem pedig csak a pici próbánkon. Illetőleg, hogy a mosásnál, blokkolásnál, amikor a mintát megcsináljuk, akkor megfelelően tényleg olyan feszességére húzzuk ki a mintát, amire majd a valódi darabot nagyobb felületen is fogjuk megnyújtani, mert különben előfordulhat, hogy ez akár 4-5-6 centivel is szélesebb lesz. Na most, hogyha ez nem tartjuk be a megfelelő kötéspróbát, akkor ez sokkal szélesebb lesz felül, a pánt sokkal kijjebb tud kerülni, ami valakit zavarhat, nem zavarhat nyilván, egyén függő, de a mintában megadott centiméter számokat megvan adva az is, hogy a felsőnek a teteje milyen széles, az akkor fog kijönni, hogyha ezt a kötéspróbát tényleg szigorúan megtartjuk. A mintát 2 darabba kezdjük, az eleje, hátulja, az teljesen egyforma egyébként, tehát 2 darabot kell az elején megkötni, ez csak az a felső, még 10 centi sincs, azt hiszem 8 cm a felső része, ez az, amit síkban kell kötni, utána körbe fogjuk zárni. Itt a mintába, ugye ezt látjátok, hát nem bogyót kötünk, de hogy kicsit olyan, mintha bogyók lennének rajta, itt már van benne eleve egy bővülés a mintába ahhoz képest, hogy a legteteje milyen széles, ez bele van tervezve a mintába a bővülésébe, itt hogyha megnézitek, itt látható is, hogy ez már ott elkezd kiszélesedni, és akkor ezt követően lesz majd még benne valamennyi hónajszaporítás mérettől függően, nyilván kis méreteknél kevesebb, nagyobb méreteknél több, hogy egészen szépen álljon a hónajvonalnál. Ehhez van szöveges és rajzos leírás is, hogy hogyan kell kötni ezt a mintát. A legtrükkösebb része ez a vízszintes kötéscsík, amit láttok itt benne, hogy van egy ilyen vízszintesen futó szem sor. A trükkje ennek az, hogy ebbe van beleépítve a felső későbbi bővülése, ez nem látható módon, tehát ott nem láttok semmit látszólag benne, mégis ott vannak elrejtve a plusz szemek. Ehhez készítettem egy részletes videót is, van a YouTube-on az is, hogy hogyan kell ezt megkötni, meg van nyilván szöveges leírás is hozzá, ez talán a legnehezebb része. Amit itt fontos tudni, hogy meg kell próbálni viszonylag szorosan kötni ezt a vízszintes csíkot, mert nagyon könnyű ezt nagyon lazán kötni, és akkor meg ez nagyon hamar el tud nyúlni, és akkor kevésbé fog szépen állni utána, mert az enyémben látszik, hogy icipici budjanások azért vannak az anyagban,
Ez ki tud teljesen terülni akkor, hogyha úgy blokkoltuk, illetve hogyha lazán kötöttük ezt a sort, akkor ezek a szemek sokkal nagyobbak tudnak egyébként lenni. Idáig 3 mm-es tűvel kötjük, utána pedig átváltunk a 3,5-esre, vagy ami kiadta a kötéspróbánkat. Van, mondom, néhány szaporítási sor még a hónaig, meg új szemek felszedés, és akkor onnét körbezárjuk a mintát, és gyakorlatilag csak egyenesen kell kötni. A hossz az teljesen egyénileg állítható, tehát hogy nyilván miután föntől lefelé kötjük, olyan hosszúságúra kötitek, amilyenre csak szeretnétek. Ez egy kis fölsőnek van megálmodva, de tökéletesen alkalmas arra, mint ahogy akár egy tunikát, vagy akár még ruhának is megkössük, mert hogy van benne annyi plusz bőség, hogy a csípőnknél is beleférjünk, úgyhogy bátran lehet megkötni ruhának is. Sőt, egy plusz tipp, hogy akinek esetleg kislánya van otthon, szerintem tökéletesen cuki lehet egy kislány ruhának is. Akkor semmi más nem kell csinálnatok, csak 3 szemmel oszthatóan kisebbre venni a tetejét a mintának, és annak megfelelően kötni tovább a felsőt, és akkor ez egy kislány ruhának is alkalmazható minta igazából. Ami még fontos, még ami hiba lehetőség lehet benne, hogy a végső eredmény mégse úgy néz ki, mint ahogy elképzeltük, az ugye az, hogy ájkorddal van mindenhol zárva a hónajkivágás, a pánt, az alja. Az ájkordot van, aki szereti, van, aki nem szereti, én imádom speciál, szerintem egy időben nagyon könnyen rááll az ember, és nagyon gyorsan tudja kötni. Viszont abban is nagyon nagy a különbség, ugye, mint egy passzékötésnél is, hogy ezt ki mennyire köti feszesen vagy lazán. Itt a felső részeknél mindenféleképpen a kisebb tűméretet javaslom, hogy a 3 mm-es tűvel kell kötni. Elvileg minden szemet felszedünk a tetején, de ha valaki tudja magáról, hogy nem tudja igazán szorosan kötni az ájkordot, vagy még nincs benne rutinja, akkor azt is javaslom, hogy akár kevesebb szemet szedjetek föl a felső részen, hiszen ugye a vízszintes szemek mindig szélesebbek, mint a függőleges irányúak, úgyhogy nekem nem nyúlt el ezáltal, de hogy itt még van benne egy olyan hiba lehetőség, hogy az el tudja nyújtani az ájkord, ezt a könnyen nyújtható passzé mintát a tetején, úgyhogy vagy még kisebb tűre menjetek le, hogyha ebbe bizonytalanok vagytok, vagy pedig kevesebb szemet kell felszedni. Ami még fontos, ha még nem kötöttetek esetleg ilyet, az a kombiné pánt ájkorddal, ez egy nagyon nyúlós valami. Tehát amikor az ájkordot, a madzagot megkötitek, akkor az egy ilyen kis puffos kis valami lesz. Igen, nem csak, hogy ez nyúlásában, ahogy hordja az ember a ruhát, a felsőnek a súlya nyilván attól függ, mekkora a méret és mekkora a hossz, ez elkezdi lehúzni. Ahhoz, hogy ezt jól beállítsuk, és ne az legyen, hogy megkötöttük, majd 2 hét múlva lóg rajtunk, mint a tehénen a gatya, ahhoz az a tippem, hogy egyrészt, amikor megkötitek, akkor nagyon meg kell nyújtogatni, tehát ameddig engedi, nyugodtan lehet kicsit rángatni. Ezt meg lehet akár tenni vizesen is, mert hogy akkor még jobban enged. Illetve az összevarrás előtt, mielőtt a pántot a végén rögzítjük, érdemes betűzni, akár úgy mosni, és fellógatni, vagy akár hordani egy fél napot, vagy tényleg csak dugjon a karfán, vagy a válfán, és akkor engedni fogja a súlyát. Egyébként ez dugalmas, tehát hogy ha megnézitek, most ez így néz ki, és akkor meg tudom én ezt nyújtani még így is. Ez viseletben is ilyen, tehát hogyha az ember jól meghúzza, akkor hosszabb lesz a pántja, vissza lehet kicsit igazgatni, de a lényeg az, hogy nagyon oda kell figyelni, hogy ezt ne utólag küzdjünk azzal, hogy hú, már összevartam, hol kéne visszafejteni, mert túl hosszú lett a pántja, hiszen hogyha szépen összevartuk, akkor gyakorlatilag az se látszik, hogy hol volt ez összevarva a végén, úgyhogy ezt macerás kibontani utólag, úgyhogy érdemes inkább előre ezzel készülni, hogy milyen hossza legyen a pántnak. Arról röviden már szóltam, hogy ezt miből lehet kötni, tényleg szinte bármiből. Nekem ez 10% len és gyapjú, jantimszaditól kötöttem egyágú fonal. Az egyágú fonal is nagyon hajlamos arra, hogy elnyúljon, nem annyira feszesen tartja, mint mondjuk egy merino nylon magát. Én ezzel kalkuláltam és figyeltem is oda pont ezért, hogy nagyon szorosan kössem a tetejét, és itt tényleg gyakorlatilag egy fix szélessége lett, ami a mintában van. A fazon miatt nem teljesen egyenes a teteje, amikor viseljük, hanem egy kicsit, mint hogyha kerekítve lenne, pedig egyenesen van egyébként teljesen
teljesen síkba, teljesen vízszintesen van megkötve ez a darab. Pontosan ez adja azt is, hogy amikor egyébként fölvesszük, akkor olyan, mint hogy folyamatosan bővülne egy picit, pedig igazából csak a hónaig bővül. Gondolkozom rajta, hogy kell-e még erről bármit tudni, de szerintem mindent elmondtam, de ha még bármilyen kérdésetek felmerül, akkor nyugodtan írjatok, és szívesen válaszolok. És hát mindenkinek jó kötést kívánok hozzá, meg jó viseletet ebbe a nyári melegbe az utolsó napokra. Sziasztok!